hogy 7 éves korom óta NASCAR rajongó voltam, mert hogy már akkor is a kedvenc ruhadarabom a Cowboy kalap és a Western csizma volt. És aztán amikor láttam a Mint a villám című filmet, és berobbant Colt Trickle, akkor úgy döntöttem, hogy a NASCAR az élet. És sokáig azt hittem, hogy a salakmotor és a NASCAR egyenesági rokonságban vannak egymással, de rá kellett jönnöm, hogy ez nem így van. Sőt, amikor azt láttam, hogy a salakmotorosok sokkal nagyobb állatok, mint Cole, és még színes sapkájuk is van, eldöntöttem, hogy salakmotor rajongó leszek. A salakmotorozás első versenyt 1928-ban rendezték egyébként az angolok, tehát semmi köze nincs a NASCAR-hoz, és leginkább az angol munkásosztályt képviselte, mert hogy olcsó sportnak számított. Akkoriban minimális volt az angoloknak a bére, viszont aki salakmotorozni ment, ő volt a városnak a sztárja. Ugye a motorról, amit tudni kell, 77 kg minimum szárazon, 500 köbcentis egyhengeres motorról beszélünk, metilalkohollal üzemel, és ami a legérdekesebb, nincs rajtuk fék. Egyáltalán. Egyáltalán. És metilalkohollal megy. Így van. És száraz kuplungja van, közvetlen meghajtással. Hány lóerő, mit mondtál? Hát olyan 75-85 lóerő között mozog. Tehát jól hallottam, 1 kilóra jut egy lóerő. Így van. Csí. Hát egy salakmotorpályának a hossza az durván olyan 250 és 450 méter között van valahol. Nincsenek egyforma pályák, Európában vannak a hosszabb pályák, ami a 300-400 méter közöttiek, illetve Angliában vannak a kis pályák, ami ilyen rövidebb 250 méteres pályák. És a kanyar az mondjuk a legnagyobb szélessége a kanyarba pályának van 14 méter. Általában igen, de például a Pardubicei pálya Csehországban 21 méter széles. A tradicionális aranysisak versenyen például úgy bonyolítják a versenyt, hogy 6-an indulnak egy futamba. És nincs rajta fék egyáltalán. Nincs rajta fék. Hogy álltok meg? Miután leintették a 4 kört, akkor csak elveszed a gázt, és a motorfék olyat fog a motoron, hogy tudsz vele lassulni, visszalassulsz. De hogy lesz valakiből salakmotoros? Én például úgy kezdtem, hogy még a babakocsiból nem láttam ki, de már édesanyám kivitt a debreceni pályára. Otthon a porszívótól féltem, a motorhangját imádtam. Anyukád bírt a salakmotorosokat azért, vagy? Na igen, ő szerette a sportot, és utána én is megfertőződtem teljesen. Mekkora állatnak kell lenni ahhoz, hogy salakmotorosnak? Elég nagy állatnak. Igen, ha szokták kérdezni, hogy fejben minden rendben van-e, én arra azt szoktam mondani, hogy szerintem nincsen, mert hogyha rájut egy olyan motorra, ami nincs fék, akkor ott fejben igen komoly problémáknak kell lenni. És akkor mekkora bátorságra van ez szükség? Csak bátorságra. Hány évesen kezdted? Én 13 évesen kezdtem, 1 évig tanultam az alapokat, majd 2002-ben kaptam versenyengedélyt, miután elkezdtem versenyszerűen motorozni. Ez Debrecen. Debrecenben. Debrecen az egyik ős hazája a magyar salakmotoros Fellegvár, mondhatjuk ezt. Hát Debrecen, illetve Miskolc volt még a 80-as, 90-es években. És köztetek is voltak még ilyen bandaháborúk városok között, vagy az már addigra mire már én motoroztam, addigra ez elmúlt. De ez még egy Adorján Tihanyi a debreceni csapatban a miskolciak ellen, az mint egy Ferencváros-Újpest labdarúgó mérkőzés elé. Igen, ahhoz lehetett hasonlítani. Mi a tempó? A tempó pályától függően, attól függ az egyenes hosszára, hogy tudsz felgyorsulni.
amit én tudok magamról, Debrecenben egyszer kihoztak egy leselejtezett trafipaxot, ott 106 km/h-val fordultam az egyenes végén. Mi volt a legnagyobb bukásod? A legnagyobb bukásom az 3 éve történt Puskóba, ott kulcscsontlapocka, 5 borda, tüdőzúzódás, egy éjszaka az intenzív osztályon. De nem fordult meg a fejedben, hogy abba hagyod az egészet? Az volt az a kérdésem, amikor a barátom is szerelőm odaért, hogy nagyon összetört a motor. Aztán utána kérdezték, hogy veled mi van. Hát mondom, szerintem most engem elvisz a mentő. De ott is a motor volt a legfontosabb, hogy annak ne legyen Mennyi baja. idő kellett, amíg visszaültél? Szerencsére a szezon végén történt, 3 hónapig lábadoztam, az új évet már a konditeremben a felkészülési edzéssel elkezdtük, és mire újra tavasszal motoros edzés volt, addigra már teljesen 100%-os voltam. Én most már nagyon kezdek félni. Mert hogy az fog következni, hogy perceken belül beöltözök, és ezzel a csillapítás nélküli szörnyetekkel majd nekem kell menni. Lehet, hogy ebben a mentőautóba fogok kikötni. Remélem felszerelem. Ez egy új barátság kezdete. Lehet kellett volna fogyózni még. Legalább lesz tapadás. Nézzek is, hogy minden másik. Neki szépen esélyen, ha esel, jó? A fejre tarts felfeles, és én mindig Karcolódni. Kaptam egy sárga sisakcint, azzal kik mennek? Arról mindig a falánk mellől is tart helyről. Az a legjobb. Hát én így borzasztóan félek. Annyira, hogy már ugyanis se tudtam. Tényleg, amikor verseny van, és rád jön a vizelés inger, akkor bevizeltek a versenyben. És inger. Gyakorlatilag 2 dolog mentette meg az életem, az egyik, hogy az elsőn elszakadt a kuplungbovden, a másik meg, hogy kifogyott az üzemanyag, de külső képek szerint nem voltam életveszélyben. A Roland előtt a vázon egészen jól éreztem magam, és nagyot csúsztunk. Hányszor kéne újra születni, hogy valaki 35 évesen salakmotorozni kezdjen. Figyelj, szerintem amúgy nem volt semmi gond ezzel. Teljesen korrekt volt. De még ha 10-15-ször ülnél rajta, heti szinten mondjuk 2-szer, belejönnél. Hát nem tudom, valószínű, hogy salakmotor versenyző én már nem leszek. Mint élmény egészen káprázatos és fantasztikus. Ebben a csiga tempóban is fáj mindenem. Viszont azt gondolom, hogy aki még nem próbálta, és leginkább a gyerekekre gondolok, mindenki neki kéne próbálni. Akkor is, hogyha nem Debrecenben vagy Nyíregyházán, vagy Miskolcon laknak, hanem rájönnek ide a Vasadra, akkor gyakorlatilag itt ki tudják próbálni a salakmotorozást. Mit üzennél a jövő nemzedéknek, Roland? Nagyon nagy szükség van rájuk, mert fogyóban vannak a magyar versenyzők.